Open. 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 Szeretettel köszöntök mindenkit. Szó szerint óriásit robbant a múltkori YouTube videóm, amelyben bemutattam azt, hogy 65 migráns hogyan tört be az egyik ásothalmi magyar néni házába, hogyan foglalták el a házát, és nyilván ennek lettek következményei ennek a videónak, hiszen egyrészt a rendőrség elkezdett intézkedni, hiszen nem szabadott volna Szerbiába egyszerűen csak visszatoloncolni azt a több száz migránst, aki azon a napon egyébként betört a településünk területére, Magyarország területére, hiszen bűncselekményt követtek el, nem csak egyszerűen határsértést, hanem azzal, hogy elfoglaltak egy házat, azzal ugye újabb bűncselekményeket valósítottak meg. De nem csak ez volt a következménye, más következmények is történtek. Például nagyon sokan azt kérdezték, hogy hogyan lehetséges az, hogy ilyen sokan át tudtak törni a határon. Én is természetesen végeztem nyomozó munkát, és az ő telefonjaikat, a migránsok telefonjait is megnéztük. Hát a telefonjaikban olyan videók voltak, amelyek mutatják, hogy hogyan jöttek át a határon. Ezt a videót, amit most meg fogok mutatni, ez például Mórahalom környékén a határon vették föl, és ez mutatja, hogy hogyan történik egy ilyen határátlépés. Tekintsék meg! نفارات ياسيل كازاور ها هما نفارات ياسيل كازاور ها لا لسه حل اخويا نبيل حل بلاش لا ما فتحوا له ما يلا نفارات ياسيل كازاور الحمد لله على سلامتهم قطعوا بخير ان شاء الله ها هو نبيل علاش يا خليفه علاش Ennél az ominózus esetnél, amit a múltkor bemutattam egy videóban, ott pedig ahhoz tudni kell, hogy éjszaka hatalmas volt a köd, és a migránsok a szerbiai oldalon, tehát a délvidék jelenleg Szerbiához tartozó oldalán bevárják egymást, és minél nagyobb tömegben, akár 100 vagy 200 fős csoportban támadják meg a határt, támadják meg akár a határt védő rendőr, járőrt. Ezért is kérjük mi azt, hogy gyakorlatilag legyen tűzparancs a határon, hiszen hogyha mondjuk 100 migráns megtámad két magyar rendőrt, vagy egy rendőrt és egy katonát, az nyugodtan fölér azzal, hogyha mondjuk egy vagy két ember lőfegyverrel támadná meg őket, tehát fegyverhasználatnak szeretnénk, hogyha minősíteni a magyar büntetőtörvénykönyv az ilyen csoportos határsértés támadást a határt védő magyar rendőrökkel szemben. De nem csak ez derült ki, amikor átnéztük a telefonjaikat, hanem például az is kiderült, hogy hogyan jönnek, hogyan szervezik a migrációt, és nem olyan egyszerű, mint ahogy azt szoktuk hallani, hogy soros szervez a migrációt, ennél sokkal bonyolultabb, sokkal összetettebb ez a migráció. Például, hogyha ezeket a képeket, ezeket a videókat megnézik, ezeken a képeken látszik az, hogy vannak Facebook csoportok, különböző Facebook csoportokban osztják meg az információkat, hogy hogyan lehet átjutni a határon, milyen módon lehet információkhoz jutni, hol lehet a legkönnyebben áttörni a határon, és ugyanez bűncselekmény, de a Facebookot ez természetesen nem zavarja, tehát ezek a csoportok nyugodtan működhetnek, és ott osztják meg az információkat, ott adják át egymásnak, és például az egyik ilyen Facebook csoportban, ugye egy migráns telefonjában megtalált információk alapján azt is láttuk, hogy azok, akik a múltkori videómban szerepelnek, akiket utána egyébként a mi hívásunkra a magyar rendőrség visszakísért a szerbiai oldalra, már rég Nyugat-Európában vannak, tehát újra átjutottak a határzáron. Sajnos éppen ezért mondjuk mi azt, hogy sokkal komolyabb intézkedések kellenek, amellett egyébként, hogy vagy a határőrséget kell visszaállítani, vagy a rendőrök, a katonák, a honvédek munkakörülményeit és akár a fizetését kellene emelni, javítani.